Na szevasztok! Tudom, hirtelen van ez a látkép, de elmagyarázom. 2 napja vettem ezt a motort, ami egy Derby GPR 50 rész. Rocse. Olyan hibával vettem meg, hogy szar rajta a világítás, tehát hogy se index, se semmi nincs, viszont találásra indul. Blokk elvileg fel lett újítva, amit most már kezdek kételkedni benne, hogy tényleg így van-e. Kérdeztem egy csávót, hogy hűtő lyukas-e? Mondta, hogy nem. Mondom, fasza, legalább azzal nem kell foglalkozni. Helyszínen kipróbáltam, szépen ment minden. Hazahoztuk. Úgy voltam, hogy gyors összedobom a világításra, legalább az menjen így. Megfogom, aztán tuning gyorskába összecsavarom. Mutattam a kábeleket, hogy ez itt picit így hiányos, ez az indexi, ez másik lámpa, index, csatlakozó, megvan? Wow, ez egy, ami megvan rajta. Mondom, jó, nem baj, megoldom. Na most már ott vagyok, hogy eltelt 2 nap, a vízleállító, hát a áramtalanító működik rajta. Ha hozzáérintem a vázhoz, mert a tesztelés a vázon van, ha nem mondok hülyeséget. Ez működik, önindító működik, vízpumpa működik, lámpa működik, mert ez is ki lett próbálva. Azóta. Most ott állok, hogy a gyári légszűrőház sajnos nincs meg, és ezt a szart kell lesz használnom egy darabig. Amit nem akarok, mert a világ összes porát beszívja, de legalább ez nem az a nagyon tuningra cseh légszűrő, ami ez a fém, ami ez a crossnokon van, legalább ez egy kis puha szivacs így az egész, csak nem ölöm meg vele a blokkot addig. Jött a másik baj, hogy nem megy a kilométer óra. Na jó van, mondom, legalább azt oldjuk meg, hogy az menjen. Ez a gyújtásé, próbálom közben mutatni. Gyújtás. Felhítom. Na, ez a kábele annak. Na, mondom. 1 vezeték elvágva, 2 elvágva, 3 elvágva. Valami össze van így zsenkelve. Ez nem tudom mi. Ez pedig az önindító lenne, és a lámpa kapcsoló. Ez hiába 2010-es motor, már úgy vannak az összes 50-es, hogy folyamat ég rajta a lámpa, ha az jár. Ezen nem, ez hiába 2010-es, nem. Itt tudom kapcsolni, itt lehet elvileg kapcsolni a lámpát, hogy menjen helyzetjelző, azt hiszem, és menjen a tompított. Úgy az idomok szépek, egyetlen egy törés van rajta. Ez, de erről tudtam. De ebből nem építek föl semmit, mert amúgy fel lehetne, de az kúra sokba kerülne nekem. Így inkább rendelek hozzá egy kábelköteget, és megy újra. Ha egyszer össze lesz rakva, ami minimum 1,5 hét után már menni akarok vele, mert nagyon kurva jó. Talán még az ülés az újra bőrözve, meg ha majd egyszer új alakul, akkor kap egy szép mat fekete színt. Legyetek jók, és hogyha egyszer arra kapnátok a fejeteket, hogy használt motort vesztek, vigyetek magatokkal vaszkesz előtt, ne járjatok úgy, mint én. Ne szevasztok!